Mit tud az Excel, amit nem tud egy alkalmazás, vagy mit tud egy alkalmazás, amit nem tud egy Excel? Az Excelbe bármit beírhatok egy cellába, míg egy alkalmazás esetén ezt nem tehetem meg. Sőt, az alkalmazáson belül jól el lehet szeparálni azokat a jogosultságokat, hogy egyáltalán kinek mit szabad látni, kinek mit szabad módosítani, és így tovább. Hogyha megkérdezitek az IT biztonságot, vagy pedig az adataitokat szeretnétek védeni, vagy ha esetleg olyan helyzetbe kerültök, hogy az a kolléga már nem dolgozik itt, aki az Excel csinálta, akkor elég nehéz helyzetbe tud kerülni az egész cég vagy a vállalat azzal, hogy Excel táblákban vannak az adatai. Minden ilyen fejlesztés előtt két fontos dolgot kell megnéznünk. Az egyik a folyamat, a másik pedig a folyamat során létrejövő adatok. Minden Apex alkalmazás esetében nagyon-nagyon fontos, hogy jó legyen az adatmodell. Ha jól meg tudjuk csinálni az adatmodellt, akkor sokkal kevesebb gondunk lesz a fejlesztéssel, és sokkal jobban fognak működni a folyamataink is. Az előző részben egy gyors betekintést adtam a low-code-nak a világába. Mielőtt tovább mennénk az Apex környezetnek a megismerésével, ami természetesen ebben az egész videósorozatban a legizgalmasabb dolog, mert hát mindenki gyorsan szeretné látni a létrejött eredményt, a működő programot, és egyáltalán mikor tudom már elkezdeni kattingatni az oldalakat és bevinni az adatokat. Fontos végigmennünk néhány olyan dolgon, amire később majd építkezni fogunk, amire igazán szükségünk lesz. Az első fontos kérdés, amit felvetnék, hogy egyáltalán miért akarok tovább lépni az Excel táblámból egy alkalmazás irányába. Mit tud az Excel, amit nem tud egy alkalmazás, vagy mit tud egy alkalmazás, amit nem tud egy Excel? Az Excelnek, ahogy említettem is az előző részben, számos előnye van. Gyorsan létre tudom hozni, tudok bele oszlopokat, sorokat könnyedén beszúrni, színezni, módosítani, eléggé átlátható az, amit csinálok, de ezek a dolgok hátrányokhoz is vezetnek. Az Excel nem képes olyan szabályokat kikényszeríteni, amit egy működő alkalmazás kikényszerít. Az Excelbe bármit beírhatok egy cellába, míg egy alkalmazás esetén ezt nem tehetem meg. Sőt, az alkalmazáson belül jól el lehet szeparálni azokat a jogosultságokat, hogy egyáltalán kinek mit szabad látni, kinek mit szabad módosítani, és így tovább. És hosszan lehetne sorolni a különbségeket az Excel és az alkalmazás között, de hogyha megkérdezitek az IT biztonságot, vagy pedig az adataitokat szeretnétek védeni, vagy ha esetleg olyan helyzetbe kerültök, hogy az a kolléga már nem dolgozik itt, aki az Excel csinálta, akkor elég nehéz helyzetbe tud kerülni az egész cég vagy a vállalat azzal, hogy Excel táblákban vannak az adatai. Minden ilyen fejlesztés előtt két fontos dolgot kell megnéznünk. Az egyik a folyamat, a másik pedig a folyamat során létrejövő adatok. A példánknál maradva itt egy toborzási folyamatról van szó, ahol az álláshirdetésre érkeznek be a különböző jelentkezések, azoknak az adatai, és aztán ezekkel az adatokkal, ezekkel a jelentkezőkkel a folyamat során történnek a dolgok a HR ügyintéző által. Kezdjük tehát a folyamattal. Készítettem egy folyamatábrát, amely összhangban van ezzel az Excel fájllal és egyáltalán azokkal az adatokkal, amik a folyamat során keletkeztek. Gyorsan, hogyha végigszaladunk a toborzásnak a lépésein, akkor láthatjuk, hogy először megnyitjuk a pozíciót, föladjuk a hirdetést, beérkezett a jelentkezésünk, jelentkezetre állítódik a státusza az adott jelentkezőnek, a HR ügyintéző megnézi, hogy az alapvető KO kritériumoknak megfelel a jelentkező, így előszűrés alatt státuszt kap a jelentkező, és hogyha megfelelt, akkor tovább mehet a telefonos interjúra, ha nem felelt meg, akkor pedig elutasító levelet küldünk neki. A telefonos interjú az is egy olyan mérföldkő, amit meg kell ugrani, hogyha itt is megfelelt, akkor egy tesztet iratunk vele, és aztán személyes időpontot egyeztetünk interjúhoz, lezajlik a személyes interjú, és aztán annak a jelöltnek, vagy azoknak a jelölteknek, akik mindezeket az akadályokat jól vették, ajánlatot ad a cégvezetés, amit egy vagy akár több jelentkező is elfogadhat, de igazából egy jelentkező kerül felvételre, ahol aztán majd egy másik folyamat fog elindulni, amit onboarding folyamatnak hívunk, azaz amikor majd bevezetik az adott jelentkezőt a pozíció után a cégnek a működésébe, a cégnek az életébe. No, de most mi a toborzási folyamathoz készítünk alkalmazást, és ezen a folyamaton szeretnénk végigmenni az alkalmazásunknak a segítségével. És ebben a folyamatban keletkeznek adatok, ami jelen pillanatban ebben az Excel táblában található,
bár ez sem igaz, mert az előző videóban importáltuk ezeket az adatokat, és létre is hoztunk egy Wizard segítségével egy Apex alkalmazást. Hogyan tudunk tehát innen tovább lépni? Minden Apex alkalmazás esetében nagyon-nagyon fontos, hogy jó legyen az adatmodell. Ha jól meg tudjuk csinálni az adatmodellt, akkor sokkal kevesebb gondunk lesz a fejlesztéssel, és sokkal jobban fognak működni a folyamataink is. Hogy néz ki egy ilyen adatmodell készítési folyamat Excel tábla alapján? Jelöljük ki az első sort, majd egy új sheeten transzponálással illesszük be ezeket az adatokat. Így gyakorlatilag felsorolásban láthatjuk, hogy milyen adatokkal dolgozunk, milyen adatokra van szükségünk. Jó néhány szempontot fontos ezeknél az adatoknál eldöntenünk. Az egyik ilyen szempont, amit meg kell néznünk, hogy vajon kötelező-e az adat. Nyilván a név az igen, az e-mail cím és a telefonszám is, hiszen nem tudjuk a kapcsolatot tartani vele. Minden jelentkező, aki bekerült az Excel táblánkra, annak van egy bekerülési dátuma, van egy forrása, honnan érkezett a jelentkezés. Nyilván ezeket a további lépéseket a folyamatban már vagy megtesszük, vagy nem tesszük meg. Minden esetre a folyamat végén vagy elutasító, vagy köszönjük a jelentkezését levelet küldünk, vagy pedig olyan levelet, hogy felvettük az illetőt. Viszont ezt az adatot nem tehetjük kötelezővé, mert csak később kerül kitöltésre. Lehet, hogy lesz olyan jelentkezőnk, aki nem ad meg fizetési igényt, vagy nincs angol nyelvtudása. Legmagasabb iskolai végzettsége nagy valószínűséggel mindenkinek van, és ezt a végzettséget valahol meg is szerezte, aminek van egy ideje. Szakirányú tapasztalata, ha nincs is valakinek, ide be tudjuk írni a nullát. No, tehát ebben a példában ezek lennének a kötelező adataink. Fontos még meghatároznunk az adatnak a típusát. Szövegről, számról, dátumról, vagy esetleg valami másról van-e szó. Talán a legtöbb adatunk szöveg lesz, ezért ezeken gyorsan végig is tudunk szaladni. Nyilván a beérkezés az dátum, végül pedig az Excel táblánkban az interjúztató pontszámokat adott az egyes jelentkezőknek, és a pontszámokból tudunk egy rangsort majd készíteni, hogy kik azok, akik leginkább megfelelnek az elvárásainknak. A kötelezőség és az adattípusnak a meghatározása után nézzük meg azt, hogy melyik adatunk az, amit majd listában szeretnénk kezelni. Tehát az Excel táblának egy olyan nagy hátránya is van, persze megértem, hogy tudunk csinálni mindenre regördülő listát, ahol különböző értékkészletekből választhatunk, de igazából ezeket az adatokat könnyedén lehet módosítani, és könnyedén felül lehet írni. Egy relációs adatmodellben nagyon fontos szerepe van a listáknak, azaz azoknak az értékkészleteknek, amivel meghatározzuk, hogy egyáltalán milyen értéket vehet föl az adott cella, vagy az adott adat. Nyilván a forrásból, a jelentkezés forrásából tudunk ilyen listákat készíteni. A következő ilyen az interjúztatóknak a személye, hiszen tudjuk azt, hogy kik interjúztatnak. A státusz az egy nagyon fontos adat, ezzel tudjuk megállapítani, hogy hol tartunk a folyamatban. A legmagasabb iskolai végzettséget is meg tudjuk listaszerűen határozni, az intézményt már kevésbé, én a szabadszövegesen hagynám, gyakorlatilag ezek lennének a listák. Ahhoz, hogy tudjuk, hogy milyen és hány táblát kell létrehoznunk, kezdjük el az adatainkat szortírozni vagy kategóriákba rendelni. Mindenképpen szükségünk lesz egy jelentkező táblára, amihez tartozik a jelentkező neve, e-mail címe, telefonszáma. Maga a jelentkezésnek a beérkezése az már a jelentkezéshez tartozik, hiszen egy jelentkező akár több pozícióra is jelentkezhet. Nevezzük ezt inkább pozícióra jelentkezésnek. Nyilván a forrás is ide fog tartozni. A folyamatábrán láthattuk, hogy a toborzási folyamat során a jelentkező különböző státuszokba lép be, vagy státuszokat vesz fel. Sokkal célszerűbb lenne tehát egy státuszhisztorit készítenünk, ahol láthatjuk azt is visszamenőleg, hogy a jelentkező milyen státuszokba lépett be, milyen időpontokban. Tehát létre fogunk hozni egy státusztáblát is.
A státusztáblába majd látni fogjuk, hogy mikor történt meg az előszűrés, és igazából a jelentkezés beérkezést is a státusztáblába lenne célszerű tárolni, hiszen ez az első státusz, amit a jelentkező fölvehet. És így a folyamat során, amikor megtörténik a telefonos interjú, a személyes interjú, a tesztkitöltés, ezek mind-mind a státusztáblában szereplő adatok lesznek, ahogy az ajánlatadás és ahogy az elutasító levél kiküldése is. A fizetési igény az a pozícióra jelentkezéshez tartozik, hiszen ebben a pozícióban ez a személy ennyi fizetésre tart igényt. A megjegyzést az gyakorlatilag tehetjük a státuszhoz is, hiszen megjegyzést fűzhetünk a telefonos interjúhoz és a személyes interjúhoz is akár. A nyelvtudás az a jelentkezőre jellemző adat, ahogy az iskolai végzettség is, és a különböző képzések is. Végezetül pedig, ahogy mondtam, pontszámokat is adunk a jelentkezőknek, pontosabban a jelentkezésekre, ami aztán majd segít nekünk eldönteni azt, hogy ki mennyire felel meg a pozíciónak. Tehát, hogyha a végzettsége egyetem, akkor például 2 pont, ha csak felsőfokú vagy csak szakirányú, akkor pedig 1 pont. Szintén a B2-es nyelvvizsga az 2 pontot ér, a C1-es 3 pontot, és így tovább. Természetesen ezek szabadon variálhatók. Ez a pontozás megint csak a pozícióhoz tartozó adat. Ebben a részben tehát szó esett arról, hogy mi az előnye, mi a hátránya az Excel táblának egy webes, jól struktúrált alkalmazáshoz képest, különösen akkor, hogyha ez egy relációs adatmodellel rendelkezik, és el is kezdtük az Excel táblánkban lévő adatokat csoportosítani, és különböző szempontok alapján besorolni, hogy létre tudjuk hozni majd ezt az adatmodellt a következő részben. Amint pedig létrejött az adatmodell alapján majd fel tudjuk építeni az alkalmazásnak az oldalait is.